Kitől hangzott el a jó nagy nyúlszállóigét tartalmazó vicc? Menjünk körbe. Nem akarom. De szerinted? Nem tudom, nem emlékszem. Mondj egy nevet akkor. Norbi. Nem azért, látod, elbasztad, jelentkeztél. De Azt nem mondtad, azért, hanem azért... Amúgy fogalmam sincsen. Én tudom. Ez ma Csabó. Bundás kenyér. Jó, oké. Szerintem Csabó mondta. Szerintem is egyébként. Norbi. Most én. Várjál, mert valami... Te voltál. De nem megzavarta a rendszert. Én. Na mondd már. Mit csináltam? Megzavartad a Csabó rendszert. volt. Szerintem Csabi. Én voltam. Egyébként igen. Én voltam, mert amúgy ez egy vicc volt. Igen. Igen, amikor a hülye gyerek az anyjával megy az állatkertbe, és Ja, meglátják igen, a igen, zsiráfot. igen, igen, Tényleg. De